Tényleg csinál a sapka? Álljál már! Nagyon jó, nem? Gábor, közelebb egy picit. Úgy, így jó. Ezzel a hajránolni.hu-ra jöttünk, és szeretnénk tőled kérdezni, illetve hogy jövőre hogy alakul neked a szereplésed a Dobszónál? Hát szeretnénk folytatni a kamionversenyzést, és hát szeretnénk mindezt egy olyan technikával tenni, amivel lehet menni az időmérőn a polpozíciókért és a futamgyőzelmekért, és hát a végén pedig hát egy bajnoki címért. Ez bajnoki cím azért már akár jövőre ki is nézhetünk ezt. Hát azt gondolom, hogyha tudok még egy kis tapasztalatot szerezni, a szezon előtt egy pár tesztet tudunk csinálni, és össze tudunk hozni egy olyan kamiont, ami ütőképes. Azt gondolom, hogy a verseny, ez a pár verseny alatt, amit mentem, ez a 3 verseny alatt, amit mentem, hogy elboldogulok úgy a mezőnyben, hogy célba tudok érni, még hogyha a verseny nagyon viszontagságos, akkor is célba tudok érni. És ha pedig egy nagyon kicsi szerencsénk van, és jól összemegy, akkor pedig egy futamot is tudok nyerni. Úgyhogy azt gondolom, hogy talán nem annyira nagyon irreális. Elég versenyképes azért ez a technika, ezzel lehet nyerni, és igazából talán csak a tapasztalat kell. Elmondanád nekünk, hogy mi az, amit tudni kell a kamionról? Hát a kamion ez 13 000 köbcentis soros 6 hengeres közös 8 éves utcai dízelmotor, csak egy nagy turbó van rajta, ugye? És az 4 város turbónyomást csinál, attól lesz ilyen erős tud. A 5,5 tonna körülbelül, ebből 3,3 az első tengelyen, 2,2 a hátsó tengelyen van. És hát 10-as sebességes kéziváltó van benne, ebből mondjuk csak a 2 leghosszabbat, a 7-et és a 8-at felső sorban használjuk. Ugye a 7-et a leglassabb kanyarokhoz, a 8-at pedig a többihez. Ugye 160-ban lekorlátozva a kamion végsebesség, ugye biztonságok miatt, hogy 160-nal elég tisztességesen át lehet ütni ezt a korlátokat. Úgyhogy hát nagyjából ennyi kamionversenyzésre készített ilyen vágott szligumikon megy, szemiszligumikon megy a versenyzés, ami 315 széles, ugye ebből átul 2-n elől 1, ezért az elég jó tapadás biztosít. Nyilván a nagy tömeg miatt nem tud olyan jól fordulni, mint egy túrautó, de azért elég jó tapadás biztosít. Ha már a túraautót említed, elmondanád röviden a pályafutásodat ebben az autós verkekben, mert nem annyira sokan még nem ismernek téged. Tehát szeretnénk, hogy megismerjenek. Hát 2005-ben kezdtem a Magyar Bajnokságban, Astra kupában mentem először, utána 2006-ban Clio kupa, 2007-ben és 2008-ban Seat Leon kupa, 2009-ben Suzuki Swift kupában mentem, és mellette még egy Forma Renault-val is versenyeztem a Magyar Bajnokságban, és akkor 2010-ben pedig ugye az Engel Motorsport színeiben mentem 4 versenyt a spanyol Seat Leon bajnokságban, ahol szintén sikerült dobogós helyezéseket, futamgyőzelmet és sportpozíciót is szerezni. És hát idén pedig évelején mentem egy versenyt ugye a Maserati trófeóban, amikor ugye Hungaroringen volt az autóvilágbajnokság, és hát ezt a 3 versenyt, a kamionversenyt. Ezt a Maserati is dolgot aztán folytatott tovább, vagy csak kizárólag a kamionversenyzésre összpontosítasz? Hát ilyen vendégszereplés, tehát hogy valószínűleg egy komplet szezont a Maserati kupában nem fogok menni, mert hogy nagyon drága és nem éri meg. Jól sikerült itt is a bemutató. Jól sikerült, igen, de nagyon-nagyon drága és nem éri meg. De vendégszereplésekről nyilván lehet szó, lehet, hogy majd beülök bármibe, ami szembe jön és ráérek. Köszönjük szépen, köszönjük, hogy rendelkezésre.